Körülbelül milyen távolságra lesztek, hogyan lesz itt a repterben, nekem sok minden nem derült. Hát itt van egy rendezvény becsésen a focipályán, ez a Mosúttól délre van, és itt kellene tudnom repülni egyenlőre első körből egy 3-4 órát. Jó, nyugtázom, hát akkor körülbelül azt úgy meg lehet oldani, hogy a pályákat ne közelítsétek. Hogy nem meg, persze, persze. Akkor ennyi. Akkor engedélyezve. Nyugta, köszi. Megkérem mindenkit, hogy szűkön csináljonak, hogy a biztonsági kerítésén, a biztonsági szolgálaton kívül ne menjen senkivel a helikopternek a biztonsági távolságra szükség van. Jó, nyugtázom. Engedélyezve lesz, nem lesz, TS 110 3 sor. Szállás engedélyezve.